Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, a három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mit tervez. Ez itt látható a képen, és ez a kulcs jelenti az ő magabiztos fellépését. Azt is, hogy ez a férfi cselekedni fog. Használni fogja ezt a kulcsot, és ezzel a kulccsal lezár valamit. Ez lehet egy kapcsolat, lehet a múltja, lehetnek a félelmek, a bizonytalanságok, ezen átteszi magát, és ezzel a kulccsal kinyílik egy új kapu, egy új ajtó, ezek a lehetőségek, és utal akkor majd az ő nyitottságára. A második kérdés pedig az lenne, hogy milyenek az érzelmei, mi bepillantunk az ő érzelmi világába. Ő keresi a helyét az életben, ahol úgy érzi, igen, ide eljutottam, itt le tudok gyökerezni. Ez lehet a lakhely, a család, a munka, a hivatás, de jelenti a párkapcsolatot is. Itt lassan mennek előre a dolgok, de ez a kártya mégis azt jelenti, hogy minden olyan stabil, itt gyümölcsözni fog idővel ez a helyzet, tehát gyümölcsözni fog valami. Bízhatsz benne, hiszen ő úgy érzi, hogy nálad le tud gyökerezni. Amit ez a fa még jelent, a gyógyító erő. Tehát javul a helyzet. Ha ő eddig betegeskedett, akkor itt is lesz javulás. A harmadik kérdés az lenne, hogy milyen lépéseket tesz irányodba. Itt látható a virágcsokor, ez jelent egy ajándékot, vagy egy meghívást, lesz egy kellemes meglepetés, de te is kihatsz rá, hiszen ez a virágcsokor jelenti a te szépségedet, a te nőiességedet, a szép környezetet, ez nagyon imponál neki. És itt ez a madár kártya jelenti a jelenlegi helyzetet, vagy azt, hogy mi köt össze benneteket. Itt látható ez a páva madár, ez jelenti ugyanúgy, mint a virágcsokor is a szépséget. Tehát ez, ami tetszik neki, a te nőiességed, a szépséged, sőt, itt még azt is mondanám, hogy a büszke tartás, őrizd meg a büszkeségedet, várj arra, amíg ő ezzel a kulccsal kinyitja az ajtót, és közeledik hozzád, légy még kicsit türelmes, hiszen a fa növekszik ugyan, de lassan, tehát nem fogja elsietni a dolgokat, de ami jó ebben a kapcsolatban, hogy ez stabil. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.